Mint a Beyblade. Ismét. A kuplátba az elejét. Massa. Menjetek segíteni neki. Gyere már húzzá fel! Gyere már banderától. Na, egy visszafele. Felbudok. Ohó. Már lábod érte a vizet. Ilyen meg úgy kell írni a lábon. Úgy, mint Antike egy hátraszaltóval. Vagy mi, Csabi? Várjál, majd fel. A kuplát ember az elejét tudnak, hogy kuplát együtt megvennének. Igen. Forog az első hely. Ez ízis volt. Hopp. Megint Antti úgy. Ó, csillagkó. A lent fogjad. Jó, nem videóban. Nem bírok.